Jó reggelt, Attila! Jó reggelt! Na, sziasztok! Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit! Üdvözlünk mindenkit! Mai napon ellátogattunk Dorogra, a lógatóra Attilával. A mai napon csak ketten fogunk horgászni. Attila féderezni fog, én viszont ma csak a mecsit hoztam magammal. Nagyon szeretnénk ma pár halat a horogra csalni. Horog közelébe? Most meg a horog közelébe? De... Jó voltak. Ha érdekel a mai videónk, kérlek tartsatok velünk. Jó lesz. Na mesélj, Attila, hogy állsz? Mutasd meg a kajádat. Lerostáltam. Azt a... Nagyon parádé lett az állag. Így Milyen kaja ez? A Walter Seria Racer Dream álomkeszeg. Tényleg, amúgy tök élete van. Milyen élete van? Ilyen magyarós mi? Ja, valamilyen király. magyarul jellegű. Ahogy láttam, egy botod. Két botom. Két botot, mind a két botot Mind fel a van két már botom szerelve? fel van szerelve, most már csak azon gondolkodom, hogy mivel csalink. Megpróbálkozunk egy banán mangóval. Gyerekek, mit szóltok hozzá? Ez egy kicsit nagyobb csali. Lehet, hogy viszont a másik botomon kétféle metódkosarat fogok használni. Az egyik nagyon drága, aranyatér. A másik pedig a klasszikus kárbzúmos metódkosár. Hát megnézzük, melyik a jobb. Ezzel a metódkosárral fogok kisebb csalikat fölrakni, és ide a sziget elé dobálni, be az akadósba, vagyis hát a kagylóágyhoz. Hát ha beszakadok, ide fogok nagyobbakat csalizni, mert ez elbírja ez a kosár. Aztán meglátjuk. Jól látom, gubanc? Nem, csak felakadta. Szakál nélküli horgot használok. Viszonylag kicsit, kis méretet. Aztán, hogyha nagyon nem fog ez működni, akkor felrakok egy nagyobbat, mert van kötöttem előre. Na csak az a kérdés, hogy csalitüskézzek, vagy szilikongumizzak. Szerintem első körbe csalitüskével fogom megpróbálni. Elsőnek töltünk egy farsot. Látjátok, nagyon jó benne maradt. Kicsit száraz. De tuti. Hát akkor be is lövöm addig ezt a botomot. Mai napon én ma csak szemessel fogok etetni, nem fog gombócokat lőni az úszóra. Hoztam 2 doboz csemege kukoricát, illetve a Federmániának a Monkey ízesítésű pelletjét, illetve hoztam egy doboz csontit. Kíváncsi vagyok, hogy milyen ez a pellet. Nem fogom beáztatni, így le fogom lőni az úszóra. Az előző videómban említettem nektek, hogy a Clarusso-nak használom a Promet úszóját, el is mondom, hogy miért. Nagyon szeretem ezt az úszót, ugyanis, hogyha elrontom a besúlyozását, akkor még mindig utána tudok állítani, ugyanis a felső része állítható. És nagyon strapabíró. Ha megtöröm, akkor sincs semmi probléma, ugyanúgy tudom utána használni. Előként még nincs rajta a forgókapcson, anélkül szoktam besúlyozni. Bedobom egy távolságba. Most így látszódik, hogy annyira nem jó, hogy nagyon kín van az antenna része. Szeretném annyira besúlyozni ezt az úszót, hogy csak a teteje látszódjon ki az antennának, és ez a karbon része ne, az a víz alatt legyen. Elsőnek fogok rátenni 0,24 g-os olmot. Elsőnek kezdem a nagyobb olmokkal, és úgy fogom csökkenteni a súlyukat, hogy minél finomabban állítsam be. Egyet rátettem, megnézzük, hogy milyen. Látszódik az úszon, hogy ez még kevés neki, akkor teszünk még rá.
folytatom ugyanezzel a súlyú ólommal. Azt. Még egy darab kicsi ólom kell rá, és akkor nagyjából sikerült 3 ólommal kisúlyoznom. Én így szoktam beállítani az úszómat. Attilának megérkezett az első hala. Na, ezek már annyira nem rosszak. Az első hal megérkezett. Igaz, az a Norbi célhala, de nekem összejött ma. Na, én ilyeneket szeretnék fogni. Még egy szép kára. Na, hát megpróbálkozom egy klasszikus pufi csalizással. Nagy baj nem lehet, fikítósárga, figyelemfelkeltő, klasszikus, horogra tűzöm, semmi csalitüske, semmi extra. Kíváncsi leszek, szerintem ez a sziget tövében szerintem működőképes lehet. Igen, ott Túl nagy halak nem lehetnek ott, mert folyamatosan mozog a spiccem, de nem tudom megfogni őket. Pedig viszonylag kicsi a horgom is. Úgyhogy meg is próbálom csak a horogra tűzni. Jó, ezt még elbírja. És bele metódba. Kis puffancsot. Ez a gumitöltő, ez nagyon parádés. Igaz, a másik kosárhoz van, de ez a kárpzumoshoz is ugyanolyan jó. Na, nekem is megérkezett az első kis halam. Elég sokat vártam rá, nagyon sokat etettem. És végül csontira. Egy szép kárász. El sem hisztek, mennyire örülök neki. Csak kijöttek ide. Ez az. Csak megérte a sok etetés. Ja, az egy szép darab. Egy szép kárás, srácok. Nagyon örülök neki. Na, jött még egy kárászon, srácok. Hát a mai nap nem annyira adakozó velünk a Tó szelleme. A tó szelleme, így van, ahogy Attila kamera mögül mondja.
de minden halat megbecsül. Itt meg is kell. Minden halnak örülünk. Lehet, hogy az a 4 kárász, amit fogtunk, az nem is rossz. Megérkezett. Erőltetnem kell, mert Persze, mindenképpen, mert akkor bemegy a akadóba. hát nem túl nagy, de nem kárász. Összetettem a úszódat szerintem. Tényleg összeszedtél? Nem, de. Itt van szépen a szája szélébe. Annyira szereti a horgot, hogy Nem akarja kiköpni. se akarja engedni. Várj, öcsi. Na, a horogtól már megszabadultunk. Azt mondják, hogy ha befogod a szemét így. Nem, az be kell dugnod az ujjadat a szájába. Esküszöm, bedugtam és megnyugszik, úgy. Tényleg. Ez működik, nézzétek. Meg sem mozdul. Na, vissza is engedem. Attila, mi a terv? Is állatkötsz. Igen, egy ilyen nagymama pulcsial ide kialakul. Stop egy járvíteni. Csalit még. Hát én nem is tudom, hogy ezt hogy csináljam. Van egy jó módszer, a rágd el a picsába, az kezdőről. Nagyjából igen. Na Attila, mi a helyzet? Sziget tövében valahogy. Neked az ott nagyon megy. Igen, ott folyamatosan jönnek a kárászok, aztán most elugott egy pont is. Megmerítsem? Na, srácok, ez már egy szebb darab. Szépen akadt sájába. Várjam, ahogy kiszedjem. Srácok, véget ért a mai napi horgászatunk is. Attila, mesélj inkább te, mert te fogtad a... Nem mondom, hogy több halat, mert az összeset te fogtad. Kicsit mondanom, egész jó kis pecát raktunk össze. Emlékszel, mikor tegnapi napon azt mondtad nekem, hogy olyan jó lenne, ha benyúlnánk egy jó pecába? Ja, félig meddig sikerült. És félig meddig sikerült. Én most csak ültem melletted, és csak Igen. vártam, Igen. hogy... Téged a távolság az elválasztott a halaktól. Igen. Meg kellett dobni azt a szigettövet, amit így láttuk mögöttünk. Oda kellett egész a kövezés elé dobni, és onnan folyamatosan jöttek a halak, úgyhogy Igen, most... ezt már beszéltük is a Nordival, hogy mindre szeretnék ülni, mert itt már volt egyszer jó pecám, és most se alakult rosszul, mert szerintem egy 8 darab kárászt, meg egy 2 pontot. Nagyon sokat fogtál folyamatosan. Kárások, Sőt, jó. volt olyan, hogy
rajta volt akár ez, de nem volt kapás. Igen, ezek Szóval rajta ültek. Úgyhogy jó kis peca volt. Igen, nem volt rossz peca. Engem sajnos behatárolt a távolság a meccs miatt, de hát mindegy, fogtam 2 kárászt, nem jöttem teljesen Üres kézzel. igen, nem jöttem teljesen feleslegesen horgászni. Na mindegy. Köszönöm szépen, srácok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ne felejtsetek el feliratkozni, hogyha tetszett ez a videó is. Találkozunk egy következő részben. Sziasztok! Sziasztok! Szeva! Egy élmény volt. További jó hétvégét! Viszont kívánom. Mennyi van már? Csak egy fél nap.